Sziasztok! Én Sziszi vagyok, magyar mint idegen nyelvtanár, és ez itt a Hungarian with Sziszi podcast magyarul tanulóknak. A mai témánk a borra való adás. Szerintem nagyon érdekes, hogy működik ez minden országban, úgyhogy ebben az epizódban megnézzük, hogy kinek adunk borra valót, mennyit adunk, hogy adunk, mit mondunk, és hogy mit gondolnak a magyarok a borra való adásról Redditen. És a podcast végén lesz egy bejelentésem is egy új digitális termékről, amit nem sokára meg lehet venni a webshopban. This podcast was made possible thanks to our Patreon community. By joining us, you can access the podcast transcripts and other materials and services for improving your Hungarian. If you want to join us, go to patreon.com/HungarianWithSisi. Magyarországon szerintem elég lazán működik a borra való adás. Ha akarsz, adsz, ha nem, akkor nem. Nagyon ritkán, talán egyszer vagy kétszer fordult elő egész életemben az, hogy éreztem a nyomást, hogy úgy néz rám a pincér, hogy hello, de hol van a borravalóm? Amerikában levegőt veszel, és már hozzák is a terminált, hogy lehet választani, hogy 15, 20 vagy 25% borravalót szeretnél adni. Itt nagyon érzem a társadalmi nyomást. Magyarországon soha nem éreztem. Otthon 10% már normális borravalónak számít, és 15% az már nagyon kedves. De az is teljesen rendben van, ha nem adsz borravalót. Az én családomban mindig szokás volt legalább egy kis borravalót adni, én ezt láttam a szüleimtől, úgyhogy én is ezt csináltam mindig. Kiknek adtam? Fodrásznak, pincérnek, körmösnek, kozmetikusnak, szerelőnek, masszörnek. Ezek jutottak eszembe, lehet, hogy van még egy-két munkakör, de szerintem ezek a legfontosabbak. Na és hogy adunk borravalót? Borzasztóan érdekes ez a téma szerintem, hogy mennyire nem gondolnánk, hogy ez mennyire különböző lehet országonként. Én ilyet például sehol máshol nem láttam, mint ahogy ez Magyarországon szokás, az egyik lehetséges verzió. Egy idegen nyelven sem találkoztam ezzel a formával, kifejezési móddal, amiken én tanulok, ahogy magyarul szokás borravalót adni. Persze a konkrét helyzettől függ, nézzük a legegyszerűbb verziót először, ami biztos, hogy más országokban is ugyanígy van. Ha egy étteremben vacsoráztál, és 10 000 forint a számla, és akarsz borravalót adni, akkor a legegyszerűbb, ha van nálad egy 10 000-es, és adsz egy kicsivel többet, például 11 000 forintot, és azt mondod, hogy köszönöm. Ha mondod közben, hogy köszönöm, akkor tudják, hogy azt meg lehet tartani, nem kell visszaadni. A második verzió az, hogy például csak 20 000-esed van, 10 000 volt a vacsora, de nyilván nem akarsz 10 000 forint borravalót adni, csak 1000 forintot, akkor azt kell mondani, hogy 11 000-ből kérek, köszönöm. Vagy 11 000-ből kérek vissza, köszönöm. Szóval vacsora ára plusz borravaló, ezt a számot kell mondani, plusz bolből kérek vissza. Erről van egy kis sztorim, de ahhoz, hogy biztosan értsétek, el kellett mondanom ezt a kifejezési módot, hogy lehet így borravalót adni magyarul. Ahogy a podcast elején mondtam, szinte soha nem fordult elő velem, hogy rosszul éreztem volna magam, ha kevés borravalót adtam, vagy nem adtam borravalót, és nem éreztem ilyen nyomást, mint Amerikában, hogy kell adni. Na, hát van egy konkrét helyzet, amire viszont emlékszem. Egy viszonylag fancy kávézóban voltam, és egy kávét és egy sütit rendeltem. Egy barátnőmmel mentem, aki szeretett ilyen fancy helyekre járni, én pedig akkoriban általában nem adtam borravalót, diák voltam, ez nagyon-nagyon rég volt, szóval nem terveztem, hogy adok. Mondjuk, hogy 2500 forint volt akkor, amit rendeltem, egy kávé és egy süti, és 5000-essel fizettem. A pincér elvette a pénzt, és azt kérdezte, hogy mennyiből adhatok vissza? Mennyiből adhatok vissza? Úristen, teljes pánik, nagyon brutális, hogy ezzel az egy mondattal milyen rohadt nehéz helyzetbe lehet hozni egy vendéget. Hát mit mondasz? Hogy annyiból kérek vissza, amennyi volt, amit rendeltem.
Konkrétan olyan helyzetbe hozott, hogy muszáj volt borravalót adnom, vagy nagyon hülyén hangzott volna minden. Okos egyébként, nagyon okos, ügyes. És milyen szép, nem, hogy lehet ilyet csinálni magyarul. És ez, hogy mennyiből adhatok vissza. Konkrétan azt jelenti szépen, udvariasan, formálisan, hogy hát mennyi borravalót szeretnél nekem adni? Legjobb nyelv a világon. És azt még egyszer ki akartam emelni, hogyha például egy sört veszel, ami mondjuk 890 forint, és azt mondod a pultosnak, hogy köszönöm, miközben odaadod neki a pénzt, akkor azt lehet úgy érteni, hogy nem kéred a visszajárót. Ha akarsz visszajárót kapni, akkor ne mondj semmit, várd meg a visszajárót, és utána mondhatod, hogy köszönöm. Most már sok beülős helyen van borravalós üveg kirakva, az is lehet egy opció, dobsz az üvegbe egy 200-ast. Nem tudom, a mai világban már tényleg rosszul érzem magam, ha 200 forintnál kevesebbet adok. Mit csinálnak vele? Magyarországon a 200 forintos érme a legnagyobb érme, ami 50 amerikai cent. Amiket eddig mondtam, az inkább készpénzes vásárlásnál van, és ha kártyával fizetsz, akkor legtöbbször nincs olyan opció, hogy adj borravalót, és akkor vagy nem adsz semmit, vagy külön adsz készpénzt. Persze, mit tudom én, Budapesten a Szimplakártben például van ilyen képernyő, ahol lehet választani, hogy hány százalék borravalót akarsz adni, amikor kártyával fizetsz, ilyen turista frekventált helyeken van, de amúgy nem jellemző. Illetve nagyon kell figyelni, mert sok helyen már van alapból szervizdíj is, és erről szoktak külön szólni, de volt olyan tapasztalatom is, hogy nem szóltak. Például tavaly novemberben, amikor hazamentem látogatóba, és elmentünk a családdal vacsorázni egy étterembe, most nem fogom elmondani, hogy melyik volt, és a bátyám meghívott minket, és nagyon sok borravalót adott, és a pincér csak megköszönte. És utána láttuk, hogy már ugyanannyi szervizdíj is volt a számlán, úgyhogy duplán fizettünk. Vigyázni kell, mindenki szereti a pénzt, ami érthető. És most itt a podcast végén nézzünk meg néhány reddites kommentet, hogy mit gondolnak erről a témáról a magyarok. Egyébként nagyon szórakoztató lehet tanulásra használni a Redditet. Keresd rá egy olyan kérdésre, ami érdekes lehet neked, és lehet róla magyarul olvasgatni anyanyelviektől. Találtam egy ilyen reddites beszélgetést is a borravaló adásról. A posztoló azt kérdezte, hogy ki mikor ad borravalót. És ezt írta, ez az eredeti poszt. Alapesetben én azok táborát erősítem, akik gyűlölik ezt a jelenséget. Természetesen, ha pincér szolgál ki és elégedett vagyok, akkor adok 10% borravalót, bár én azt sem tartom normális dolognak. A minap egy barátnőmmel, vendéglátásban dolgozik, egy menüs helyen kikértem 2 menüt, összesen 4900 forint volt, 5000-essel fizettem, és a visszakapott 100 forintot eltettem. Barátnőm teljesen kiakadt, hogy mennyire égő, kellemetlen neki, hogy én azt a 100 forintot eltettem. Nem értem, miért kéne azért is adnom borravalót, hogy leadom a rendelést, beüti a gépbe az összeget, és odaadja a számlát. Na hát ez is egy nézőpont, és most megosztom veletek néhány kedvenc válaszomat, amiket szerintem viszonylag könnyű érteni. Barátnődnek magyarázd el, hogy azért kapja a fizetését, hogy dolgozzon. Ha nem elégedett a fizetésével, a főnökénél reklamáljon, ne a vendégekre akadjon ki. Avagy, bár én is kapnék borravalót minden felesleges meeting után, amit végig kell ülnöm. Szóval, hogy a kérdésre is válaszoljak, soha nem adok borravalót. Erős vélemény. A következő az, hogy sosem adok, mert szeretném elősegíteni ennek a szokásnak a kihalását. Ez azt jelenti, hogy ez a kommentelő szeretné, hogy a jövőben ne legyen többet szokás borravalót adni, ezért nem ad. Nézzünk még egyet. Étteremben szoktam adni, de amilyen kurva drágák, nem járok étterembe. Probléma megoldva. Ezt muszáj volt beleraknom, annyira magyar. Aztán találtam olyan hozzászólást, kommentet is, amit pincérek írtak, és nagyon érdekes, hogy ők is azt mondják, hogy nekik fontosabb az, hogy kedves legyen a vendég, mint a borravaló. Illetve többen írták azt is, hogyha nagyon-nagyon jó volt a kiszolgálás, és azt érzik, hogy kaptak valami extrát, nem csak az ételt, vagy
vagy italt, amit rendeltek, akkor adnak borravalót nagyon szívesen. Többet nem olvasok fel, mert nem lesz eléggé családbarát a videó a YouTube-nak, de aki akar csúnya szavakat tanulni, annak ez a Reddit feed nagyon jó, nagyon hasznos erre. Csak mondom. Ennyit mára, köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Még itt az epizód végén gyorsan el akartam mondani, hogy február 5-én lesz egy új e-book a Patreon webshopban, Short Stories in Hungarian címmel. Ezek rövid szövegek, 15 konkrét témáról, 3 különböző nyelvi szinten. Van hozzá magyar, angol szólista és hanganyag, audio is. Ezeket mind én írtam a ChatGPT nélkül, és ilyen könyv nem létezik magyarul, és mindig ezt hallom a magyarul tanulóktól, hogy szeretnének szintezett szövegeket, úgyhogy összegyűjtöttem 3 évnyi szöveget, amit írtam, és csináltam belőle nektek egy mini könyvet. Nagyon várom már, hogy megosztom veletek, és kíváncsi vagyok, hogy mit fogtok gondolni. Ha nem akartok lemaradni róla, akkor iratkozzatok fel az e-mail listára, a leírásban megtaláljátok a linket. További szép napot! Sziasztok!